Világszép Ilonka Volt egyszer egy szegény ember, s annak egy lánya. Ez a lány olyan szép volt, hogy messze földről csodájára jártak. A szépségért el is nevezték világszép Ilonkának. Addig beszéltek a népek világszép Ilonkáról, hogy a királynak is, aki éppen házasulandó legény volt, fülébe jutott a híre, s attól fogva nem volt nyugodalma se éjjel, se nappal. Volt az udvarban egy festő, s ennek azt mondta a király. Menj el ahhoz a világszép ilonkához, és fesd le nekem, hadlám, csak ugyanolyan szépe, ahogy mondják. Mert ha olyan, Isten Krisztus úgy segélyen feleségül veszem. Elment a festő, fölkereste világszép ilonkát, lefestette, s hazavitte a képet a királynak. Itt van felséges királyom, éppen szakasztott ilyen, mint a kép. Magam sem láttam milyen szépet mióta e világra születtem. Nézi, nézi a királya képet, s a szeme szája tátva marad a nagy erős csodálkozástól. Mindjárt hivatta az udvarmestert, megparancsolta, hogy fogasson be hat bársony hintóba, s hozassa el világszép ilonkát az egész nemzetségével. No, az bizony könnyen elhozhatták. Elég lett volna egy hintó is, mert világszép ilonkának az apján kívül senki e se volt. Szépen beleültették a hintóba Ilonkát, az apja felült a bakra a kocsis mellé, s azzal megindultak a királyvárosába. Mentek hol lassan, hol sebesen, s egyszer aztán bekerültek egy nagy rengeteg erdőbe. Amint az erdőben haladtak, csak elébük toppan egy vén cigányasszony leányával. Csúf volt mind a kettő, mint az ördög. A vén asszony megállítja a kocsist. – Állj meg, kocsis! Védj fel a hintódba, s bizony megszolgálom! – Féra az útból, vén, boszorkány! rikkantott rá a kocsi. Tudod-e, hogy ez a király hintaja? Hallja ezt a beszédet világszép kihajlik a hintóból, s azt mondja. Csak hagyjat, hagyj üljenek fel, azt akarom, hogy a mai nap mindenkinek jó nap legyen. Azzal felültette magával szemközt a cigányasszony lányát, a kocsi is pedig tovább hajtott. Kis idő múlva egy nagy folyóhoz értek. A vén cigányasszony itt nagy hirtelenséggel megfogta a világszép ilonkát. kivette két szemét, s azzal a folyóba lökte. A kocsis meg a szegény ember semmit sem vettek észre, s hajtottak tovább. Hazaérnek a király udvarába, s szalad a király a hintó elé, hogy levegye a világszép ilonkát. Aj, de szinte változott, mikor meglátta a vén banyács lányát. Hisz ez egy világcsúflány, nem a világszép kiáltotta a király szörnyű haraggal. Nézi a szegény ember, nézi a kocsis is. Mennyire földre esküdöznek, hogy ők világszép ilonkát hozták, s ez a világcsúflán csak az erdőben ült föl a hintóba. De a vénasszony is mennyire földre esküdött, hogy ő a szegény ember felesége, az a lány meg az ő lánya, világszép ilonka, csak az úton egy kicsit megfeketedett. Jól van, mondta a király, most már a szavamat meg nem másolom. A szépségében feleségül akartam venni, feleségül veszem csúfságában is. De téged, szegény ember, sírik tartó tömlőcbe vettetlek, amiért nem vigyáztál a lányod szépségére. Eleget beszélt a szegény ember, hogy egész úton le sem eresztették a hintó födelét, hogy a nap nem sütött a lányára, hogy az ő lányát elveszesztette ez a vén boszorkány, de emezek még jobban győzték szóval, s a király nekik hitt, a szegény ember pedig tömlőcbe vetette. Eközben világszép ilonkát vitte a folyó. Sodorta, sodorta, mint tovább, tovább, egyszer aztán kidobta a partjára éppen egy halászkunyhó elé. Abban a halászkunyhóban egy öreg halász meg a felesége laktak, s éjfél időben keserves sírásra ébredtek fel. Megszólal a halászni. – Hallja-e, gazda, valaki sír az ajtó előtt? – Bizony, mintha én is sírást hallanék, – mondta a halász. – Már csak kinézek, hogy mi van oda ki. – Kimegy a vénhalász, s hát az ajtó előtt egy csurom vízlány ül, és úgy sírdogál magába. Nézi, nézi, hát annak a lánynak mind a két szeme hiányzik, de a köny úgy potyogott a szeme gödréből, mint a zápor eső. S lásd csodát, minden könycsepp egy-egy gyémán gyöngyé változik. Kérdi az öreg halász. Ki vagy te, mi vagy te, szegény leány? Elmondja a világszép lonka, hogy ki, s mi, s hogy mi történt vele. Ne búsulj, lányom, Mondta a vénhalász. Jár be hozzám, itt elélhetsz halálod napjáig. Nekünk úgy sincs jár Megköszönte a leány a szívességet, és bement, de csak sírt, mindig sírt. S amint sírt, folyton folyvást pergett a szemegödréből a gyémán gyöngy. Azt mondta egyszer a vénhalász, No már elég volt a sok sírásból. Egyet sem sír többet, mert én addig meg nem nyugszom, míg a szemedet vissza, nem kerítem. Fogta a teménytelen sok gyémán gyöngyöt, s elindult azokkal világgá. Árult a városról városra, és bezzeg minden asszony, minden leány szerette volna megvenni. Na vén halász azt mondta, hogy a világ minden kincséért sem adja, csak két szemért. Jaj, de kikacagták mindenütt a halást. Vén bolond, kiadja majd oda a szemét. Jól van, ment tovább. Addig ment, amíg a király nem ért. Ott egyenest ment a csúf királynéhoz. Mutatja a gyönyörűséges drága gyöngyöket. Megőrült a világ királyné, hogy majd kiugrott a bőréből. Azt kérdezte, hány zsák aranyat adjon érte? Felelte a vén halás. Nem kő, ha mind idardod is, ami arany van az országodba, de két szemért neked adom felséges királyné. Bejön a vén cigányasszony, és mondja neki a lánya, hogy milyen bolondságot kíván az a vén ember. Hát, adod a neki a világ szép iluda szemét suttintja a vén boszorkány. Úgy sem veszed hasznát. Na volt öröm. Mindjárt elé keresték a világszép Ilonka szemét, átadták a vénembernek, embernek, s még jót kacagtak a vén bolondon, mikor eltávozott. Ment az öreg ember, meg sem állott, míg hazáig nem ért. Világszép Ilonka még mindig sírt, mert el nem tudta hinni, hogy szem helyett szemet lehessen találni. Már pedig a vén talált, azám megtalálta az Ilonka szemét. Egyszerűen visszatette a helyére, s hát, uram Jézus, most még ezerszer szebb lett világszép ilonka, mint annak előtte. Telt múlt az idő, a vén halász elment halászni, és magával vitte ilonkát is. Amint a folyó partján halászgatnak, arra felé tart csónakon a két vadász, akik vadkacsára lövöldöztek. Az egyik vadász csak felkiált. Nézd oda, látod azt a leányt? Látom, mondta a másik de olyan szép, hogy mindjárt megvakulok a nézésitől. – Az Isten Istenem ne legyen, ha ez nem világszép ilonka, – mondta az első. – Állj, ne felséges királyom, ez csak ugyan világszép ilonka. A király meg az udvarmestere volt a két vadász, és mindjárt kikötöttek a parton. Szaladtak a lányhoz. – Köszön a király, kérdi. – Hogy hívnak téged, te szép leány? – feleli a lány. Na, no, az előtt világszép ilonkának hívtak, de most már nem tudom megillete ez a név, mert egy esztendeje, hogy tükörbe nem néztem. Noha egy esztendeje nem néztél tükörbe, hát hidd meg, hogy most ezerszer szebb vagy, mint az előtt. Velem jössz te mostan. Ho -ho, szólalt meg a vén halász. Abba még én is bele szólok. Szólhat kent ezret is, mondta a vadász, mert én a király vagyok. Közbeszól most világszép ilonka. Igaza van a vén halásznak, felséges királyom, mert neki köszönhetem a szemem világát. Aztán elmondott mindent úgy, ahogy történt. A király egyszerében hazaszalasztotta udvarmesterét két hintóért, az egyikbe ő ült világszép ilonkával, a másikba a vén halász meg a felesége. Az udvarmesternek meg azt mondta, jobb, ha nem szorul a hintóba, menjen haza csónakok. Hamarosan otthon voltak és amint a hindó befordult a kapun, nagyot kiáltott a király. – Ki a házból, boszorkányok? Egyszerűen kihúzatta a vén boszorkányt is, a lányát is a palotából, és mind a kettőt négy-négy darabra vágatta. Úgy tétette ki a város kapujára. A szegény ember pedig mindjárt kieresztette a tömlőzből, és olyan vendégséget csapott, hogy hetet hét országon túl is híre ment. Így volt, vége volt, E goes